pszichoszomatikát az anyatejjel szoktam magamba, vagy vettem magamhoz. Tudnék, az én édesanyám Herman Erzsébet egy eléggé ismert pszichoszomatikus szemléletű belgyógyász volt. Tehát számomra már kisgyerekként a gyógyítás az pszichoszomatikus volt. Ahogy én nekem bajom is van ebben a pszichoszomatika kifejezéssel, mert azt gondolom, hogy pont azt az egységet, azt az integráltságot egy kicsit leszűkíti pszichoszomatikára, tehát nehéz erről beszélni így jól. Tehát, hogy én nem csatlakoztam a pszichoszomatikára, hanem ebben nőttem föl. Aztán belgyógyászként kezdtem el dolgozni, és ami engem zavart, hogy ilyen kimosdatott fehér ágyban fekvő betegeket láttam, nagyon nehéz volt elképzelni, hogy élnek ők, aztán amikor meggyógyultak, hogy mi lesz az ő sorsuk, ennek a folyamatát, valahogy nekem hiányzott. És ami nekem nagyon-nagyon mert háziorvos lettem utána, a háziorvosláshoz vitte az utamat, hogy jöttek a betegek nagyon nagy stót zárójelentésekkel. A zárójelentésekben nagyon sokszor semmi nem volt, semmit nem találtak, és a betegek évtizedek óta szenvedtek különféle panaszokkal. Belgyógyászati egyéb panaszokkal. És akkor arra gondoltam, hogy mi lett volna, hogy az első találkozáskor, amikor a beteg panaszai még Bálint Mihály szavaival szervezetlenek, akkor ott valaki úgy komplexen látta volna ezt a helyzetet, és valahol, ahogy Bálint Mihály írja, aki egy magyar származású pszichoanalitikus, és ugye a Bálint csoportok atya, és akiről a bálintásság a nevét is kapta. Tehát a Bálint Mihály írja, hogy az orvosnak nagyon nagy szerepe van abban, hogy merre fejlődik tovább a betegség. Tehát az első orvos-beteg kapcsolat az perdöntő a beteg életében, és erre lehetőség a házi orvosi munkában van. Úgyhogy én a belgyógyász szakvizsga után kimentem házi orvosi körzetbe, de előtte még én már Tündérhegyre jártam föl önkéntesként, és akkor elkezdtem a pszichoterápiás tanulmányaimat is. Ugye családterápiás módszerben képzettem, mert ugye döntően azért, mert a házi orvoslásban a rendszerben levés, a rendszerben gondolkodás az elengedhetetlen. Mindig úgy éreztem, hogy a pszichés közegben én kívülálló vagyok, mert szomatikus orvos vagyok, a szomatikus közegben meg kívülálló vagyok, mert pszichésen is gondolkozom, és igazából ezt az integratív szemléletet a bálintásságban találtam meg, ahol a pszichoszomatika, az embergyógyítás van előtérben. Említettem Bálint Mihály nevét, aki zseniális fogalmakat alkotott, például az orvos-beteg kapcsolat jelentőségével kapcsolatban, hogy orvos-gyógyszerről beszél. Tehát azt mondja, hogy az orvos személyisége maga egy gyógyszer, aminek lehetnek mellékhatásai, lehet túladagolni, ismerni kell a dozírozását, adagolását. Ugye ennek érdekében találta ki a Bálint csoportokat. Bálint Mihály ugye magyar származású volt, amit mondtam, és a háború alatt Angliába emigrált. És ott a Tavistock klinikán dolgozott egy nagyon inspiráló közegben, feleségével Bálint Eliddel, és ő, mint pszichoanalitikus, háziorvosokat hívott magához, és a háziorvosokkal esetmegbeszélő csoportokban térképezte fel a háziorvosi munkának a lehetőségeit, és ezek az esetmegbeszélő csoportok lettek a Bálint csoportok. Ez ugye azóta is folyamatosan fejlődik a Bálint csoport, a módszere változik a kor kihívásai szerint. Amit nagyon meg lehet tanulni a Bálint csoportban, azokat a készségeket, amiket ugye az orvosegyetemen nem nagyon tanítanak, meg azt mondja Bálint, hogy meg kell tanulni az orvosnak figyelni. Ugye az orvosi szakma az egy aktív szakma, bejön a beteg, valamit csinálnom kell, valamit meghallgatom az anamnézis, már jár a fejem, hogy diagnózisokban gondolkodom, és akkor valami akciót kell végrehajtani, fölírni receptet, operálni, küldeni ide-oda. Bálint a hátradőlő
betegre figyelést tanítja, amit a Bálint csoportokban meg lehet tanulni. Készségeket meg lehet tanulni, arra, hogy szabadon rendelkezésre bocsájtsuk a betegnek a személyiségünket, és ez határozza meg azt, hogy észrevegyük azt, hogy a betegnek meghallgassuk a beteg történetét. Azt gondolom, a háziorvosi munkában erre nagyon nagy lehetőség van. A háziorvosi munka az egy olyan munka, ahol én például a jelenlegi praxisomban most már 26 éve dolgozom. Tehát generációk nőnek föl, ismerem, amikor bejön egy beteg, akkor az egész története, a családjának a története, a betegségei, a életeseményei mind ott vannak a levegőben, ott vannak a fejemben, és amikor panaszkodik, akkor ebbe bele tudjuk ágyazni azt a panaszt, azt a betegséget. Mert nagyon fontos az, hogy valahogy a beteg is, ne csak mi, a beteg is tudatosodjon a betegben, hogy az, ami történik vele, az a betegség, és itt írtunk el a pszichoszomatikához, az nem csak egy véletlen történés, hanem hogy annak nagyon nagy köze van ahhoz, a kapcsolataihoz, az életéhez, az életeseményeihez, ahhoz, hogy küzd meg egyes helyzetekkel. Azt mondja Bálint, hogy egy kölcsönös befektetési társaság az, ami az orvos és a háziorvos és a betegek között van, tehát nagyon sokat dolgozunk azon évtizedek óta, 50-eken keresztül, hogy ez a kapcsolat fejlődjön. Azt gondolom, hogy ez nagyon fontos, mert ugye a pszichoszomatikus betegeknél valahol a betegséggel is beszél a beteg, abban kommunikál. Ugye nagyon nagy hasadék van a érzelmei és a teste között, a testével beszél az érzelmeire, rá se lát, sokszor észre se veszi. Na most, hogyha egy olyan orvossal találkozik ez a beteg, aki szintén lehasítja az érzéseket, szintén csak a betegségével foglalkozik, akkor ez a hasadék mélyül. És egyre inkább lehasad. Egy kicsit azt szoktam mondani, hogy nem lehet úgy gyógyítani, mint ahogy a ruhát beadjuk a tisztítóba, a beteg beadja a testét az orvoshoz javítani, aztán utána visszavetni, hanem az a beteggel együtt van. És hogy tulajdonképpen a pszichoszomatikus, gondolkoztam, amikor készültünk az interjúra, hogy a pszichoszomatikus szemléletben nem veszik el a felelősséget a betegtől a gyógyulásáért. A saját erőforrásaiban gondolkozunk, hogy mit tud ő aktívan mit tud tenni, és hogy együtt mit tudunk tenni. Ami a háziorvosi munkában csodálatos, hogy ugye ezek a betegségeknek egy nagy része már egészen pici korban a csírája ott van, mondjuk így. Valami fajta olyan helyzet alakul ki, amiben akár a pici baba vagy a kisgyerek nem tanulja meg azt, hogy az érzéseit hogy fejezze ki az anyjának, a gondozójának. És amikor bejön és akkor azt mondja a gyerek, ugye a pici gyerek azt mondja, hogy anyu bibis, ugye gyógyíts meg, ez egy ilyen általános helyzet. Ezt mondja a beteg is, jön az orvoshoz, azt mondja, hogy bibis, akár a kezemben, gyógyíts meg. És hogy azt gondolom, hogy ami kapcsolatban okoz egy problémát, az kapcsolatban gyógyítható. És a háziorvosi beteg kapcsolat az egy ilyen nagyon ősi kapcsolatnak a mintája lehet, ahol nem különül el a test és a lélek érzelmek gyógyítása, hanem valahol egységben van. Tehát egy ilyen, azt is mondhatjuk, hogy egy ilyen, hogy is szoktuk ezt mondani, egy ilyen korrektív élményt tud a beteg kapni a kapcsolatban. Amit mond még Bálint a háziorvosi kapcsolatról, és ami egy fantasztikus lehetőség, és szintén kicsit emlékeztet a korai anya-gyerek kapcsolatra, hogy nem kell sietnünk, sok-sok rövid találkozás történik, ahol valahol összehangolódunk, valahol áthangolódik a betegnek, akár a gondolkodása, de csak akkor tud a beteg úgy gondolkozni magáról, mint egész, hogyha egy olyan orvossal találkozik, aki egészben látja. És azt gondolom, hogy ezért nagyon fontos, hogy az orvosoknak a képzésében a pszichoszomatikus képzés
az létrejöjjön, és ennek az egyik legjobb formája a Bálint csoport, most ide kanyarodtunk. Nagyon sok tudományos bizonyíték van a pszichoszomatika hátterében, a pszichoneuroimmunológia, stb. De ezek nagyon száraz dolgok. Amikor mi gyerekgyógyász szigorlaton voltunk a barátnőmmel, akkor azt láttuk, hogy nagyon kevés a nővér és sok az orvos. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy beállunk csecsemőt etetni cumisüveggel. És azt tapasztaltuk, hogy mindenkinél ettek a gyerekek, csak nálunk nem ettek. Nem fogadták el a cumisüveget. És ott álltunk kétségbeesve, hogy éjjel fognak halni azok a csecsemők, akik rák vannak bízva, hogy miért van, és elkezdtünk gondolkodni, és rájöttünk, hogy mi a különbség köztünk, meg a többi nővér között. Mi folyamatosan beszéltünk a babákról. És a babáknak fontosabb volt, akkor még átkos régen voltak, hospitalizált, nem az anyjukkal lévő csecsemőkről volt szó, meg a hospitalizált kórházban anyjuktól elszakított gyerekek számára fontosabb volt az emberi szó a kapcsolat, mint az étel. Ezt igazoltuk is, mert úgy döntöttünk, hogy megetetjük őket gyorsan, és utána beszélgetünk, és így már elfogadták a cumisüveget. De hogy ez számomra egy ilyen nagyon elemi, erejű tapasztalat volt arról, hogy a kapcsolat, minden pszichoterápiás módszer most már ebben egyetért, hogy az embernek a legnagyobb szükséglete és a legnagyobb életben tartója, mondjuk így, az az emberi kapcsolat. Azt gondolom, hogy nem lehet pszichoszomatikus szemléletet gyógyítani hitelesen úgy, hogy az ember saját magára nem tekint úgy, mint egy pszichoszomatikusan működő lényre. És mivel ez egy pszichodermatológiai honlapra készül ez az interjú, így gondolkoztam magamon, és gondoltam, hogy elmondok egy saját élményt. Nekem, mielőtt ezt elmondanám, azt gondolom, hogy a pszichoszomatika egy komplex tudomány. Amikor még mi tanultuk a genetikát, akkor azt gondoltuk, hogy a genetikai az egy baromilyen meghatározott és dolog. Most már kiderült, hogy epigenetika van. Kiderült, hogy van egy genetikai hajlam, és akkor kellenek olyan környezeti tényezők, amik ezt aktiválják. Biztos, hogy van egy biológiai meghatározottság is, egy társadalmi meghatározottság, meg egy egyéni pszichés meghatározottság is, és ezek komplexül hatnak. Nekem van egy családilag hajlamom a pszoriázisra, és akkor volt egy olyan kapcsolati konfliktusom, ahol nagyon nehezen tudtam az érzéseimről beszélni, érzéseimet átélni, és bizony előjött a pszoriázis, aztán jött a pszichoterápia, és a többi a dolog elmúlt. De amikor van egy kapcsolati helyzet, amiben nehézségem van, akkor elkezd viszketőjel tegyenem, úgy jelzi. És akkor elkezdek gondolkodni, hogy miről van szó, és elmúlik. Tehát saját magamon tapasztalom, ahogy elő tudna jönni, és vissza tudna húzódni ez a tünet, ami egy nagyon izgalmas tapasztalat önmagamról. Amire még a háziorvosi munkában nagyon nagy lehetőség van, hogy valahogy meghallgatni a betegnek az élettörténetét. Ha én megkérdezem a betegtől, hogy történt-e mostában valami önnel, ami nagyon ritkán mondja, hogy igen. Viszont, hogyha elkezdem meséltetni az életéről, miben van mostanában, mik történtek mostanában. Tehát nem rögtön kapcsolatom össze vele, mert még nem tudja összekapcsolni, csak mesél, akkor olyan mellesleg elmondja, hogy nemrég halt meg az édesapám, vagy nem, kirúgtak, vagy van egy konfliktusom a főnökkel, mert nagyon sok mindenről tudnak mesélni a betegek. És az a háttértudás, hogy én ismerem őket, az is tudja segíteni, hogy együtt próbáljuk meg rekonstruálni ezt a szituációt, amiben van. Néhány évvel ezelőtt egy hölgy felkeresett engem. Ez a hölgy egy arab országból jött. Én régóta ismertem, és mindig ilyen kendőbe, burkába jött hozzám, és ez alkalommal farmerba, trikóba, mint egy bármelyik magyar-európai lány érkezett. És elmondta azt, hogy tele van mostanában az arca pattanással, és hogy ő azért jött.
És ugye a kíváncsiság egy nagyon fontos kelléke az orvosnak. Az jó, hogyha nem ilyen öncélú kíváncsiság, mert akkor traumatizálhat is a beteget, de van egy olyan kíváncsiság, ami segíthet megérteni, hogy mi van. Mondtam, hogy ne arra, hogy muszáj megkérdeznem, hogy miért vette le a kendőt. Mert azért nem egy mindennapi dolog maguknál. És akkor elmondta, hogy az egyetemen, ahová jár, olyan élmények érték, megbuktatta egy tanár azért, mert hát ugye az előítéletei miatt, és hogy azt érezte, hogy az ő előmenetele, ami neki fontos, ha vissza akar a hazájába menni, majd dolgozni, ő úgy döntött, hogy leveszi a kendőt, mert nem kockáztatja a karrierjét. És akkor elmondta nekem, hogy amikor először kiment az utcára, akkor olyan szégyenérzés fogta el, mint a meztelen lenne, úgy érezte magát. És akkor valahogy, ahogy a beteg a történetét mesélte, ő benne is összeért a testi tünete, a testi panasza, vagy nem betegséget, a történetével, és akkor már inkább arról beszélgettünk, hogy ez milyen nehéz. És hogy igazából én is, mondjuk ez egy másik kérdés, de átértem azt a szégyent, csak más oldalon, hogy lehet az, hogy az én hazámban így bánunk az emberekkel. De hogy azt gondolom, hogy ez az jutott eszembe, azt is mondtam neki, hogy ugye ahogy a kamasz tudja szégyelni magát, hogy kilép az emberek közé, és ugye persze van annak hormonális, meg biológiai alapja, hogy tele van pattanással, de azért a kapcsolódástól való félelme, a felnőtt léttől való félelme mind ott van az ő börtöneteiben, úgy ő is valami hasonlót élhetett át. Az orvosok megélik azt, hogy együtt vannak egy biztonságos térben, ahol szabadon beszélhetnek, ahol nem kell okosnak lenni, ahol nem kell felkészültnek lenni, ahol találkozhatnak az érzéseikkel, ahol elfogadják egymás tökéletlenségét. Mert ugye a pszichoszomatika ez is. Én azt szoktam tanítani a tanítványomnak, hogy a legveszélyesebb dolog nem felvállalni, ha valamit nem tudsz. Mert mindannyian csak féltudással rendelkezünk. A másik fele a tudásnak valahol máshol van, valaki másnál. Vagy a betegnél, vagy egy másik kollégánál. Ugye egy pszichológus orvos hogy tud összedolgozni, például így, mindenki valahogy a sajátját adja. És ezt lehet megérni a Bálint csoportban, hogy elmondja szabadon, egy analitikus módszer, szabadon az esethozó azt az esetet, ami őt nyomasztja, úgy, ahogy az benne van. Miért nyomasztja? Azért nyomasztja, mert valahol kiesik az orvosi kompetenciájából. Miért? Azért, mert érzelmileg valahol a szokottnál jobban megterheli, valahol a saját érzelmi problémáira rárímel az az eset, amire nem lát rá, csak arra, hogy este avval fekszik le, és azért is nyomaszthatja, mert nagyon nehéz az eset, mert érzelmileg nagyon nehéz, tehát halál, súlyos korképek. Sok mindentől nyomaszthatja, de mindenképpen megoszthatja a csoportban ezeket a történeteket, és a csoport hallgatja némán, figyel. Elfogadja. Nem, akkor még nem elfogadja, az érzelem szabályzást tanuljuk a Bálint csoportban, ugye van egy olyan adat, hogy nem is tudom, hogy hány egész mondatot tud egy beteg végigmondani, egy orvos-beteg találkozásban nagyon keveset, anélkül, hogy az orvos ne szakítaná félbe. Ez például azt mondom, hogy egy nagyon fontos dolog, hogy az orvos hallgassa meg a betegét, anélkül, hogy közben. Mert ugye már ő tudja, jó, mondott valamit, már ott jár a saját agya, hogy mit kérdezzen, és a beteg nem tudja elmondani azt, amit szeretne. Ezt lehet tanulni a Bálint csoportban, esethozó beszél, és a többiek hallgatnak. A
Amikor azt mondja, hogy ennyit szerettem volna elmondani, akkor elkezdik kérdezni szituációknak, konkrét kérdésekre, hogy kibontsák az esetet, és utána azt történik a Bálint csoportban, az esethozó kiül. Kicsit hátrébb húzza a székét, tehát nem úgy ül ki, hogy a szobából kimegy, mindent hall és lát, csak ő nem vesz részt a beszélgetésben, és a csoport asszociál, mereng azon a történeten, amit hallott. Esethozónak szabadsága van abban, hogy azt hallja meg, amit szeretne, azt gondoljon, közben ő neki jár a saját gondolatai, érzései, járnak önmagában, de nem szól bele, hanem figyel. Tehát ezt az érzelemszabályozás, hogy mikor van az, amikor én beszélek, és mikor van az, amikor hallgatom a másikat, például nagyon jól lehet tanulni készségeit a pszichoterápiának, az orvosi kapcsolatnak a Bálint csoportban. Tulajdonképpen a csoport egy színes, összetett képet, tükröt tart az esethozó számára arról az esetről, ami hatására az esethozó jobban rálát arra, hogy mi is az ő szerepe, hogy is van az a orvos-beteg kapcsolat, amit ő bemutatott. Tehát egy nagyon szelíd módszer, amiben nem kell semmit csinálni, de lehet, és ahol szabályozva vannak ezek a megszólalások, szakaszok, de azon belül nagyon szabadon lehet létezni, hallgatni, beszélni, és megtanulni azt, hogy nem az segít, ha tanácsot adunk, inkább az segít, hogyha az érzéseket felszabadítjuk, érzésekről beszélünk. Egyszer hazajött volt évfolyamtársam Amerikából egy orvos, és beszélgettünk a gyógyításról. És azt mondtam neki, hogy ahogy múlnak az évek, egyre inkább nem megmondok dolgokat, amit régen megmondtam a betegeknek, azt most kérdezem tőlük. Például nem azt mondom, én szerintem magának pszichés oka van a betegségének, de megkérdezem a beteget, hogy maga szerint mi okozta a maga betegségét. És nagyon gyakran a beteg elmondja, csak meg kell kérdezni. És akkor ő ismertetett meg Launerrel, ez nem a Leiner, hanem Launerrel, aki egy családorvos, családterapeuta, és írt egy könyvet, mondottam, hogy ez a Narrative-Based Primary Care, ahol a családterápiás eszközök és a narratív terápia összekombinálódott, de hogy az a lényeg, és én ezt viszem el, meg ezt mondanám így, ez nekem egy nagyon fontos útmutató és iránytű a gyógyításomban, hogy a beteg mindig egy jobb történettel távozzon a rendelőbe, mint amiben bejött. Ez nem mindig azt jelenti, lehet, hogy egy diagnózist megtaláltunk, az lehet, hogy sokkolja a beteget, de egy jobb történet, mert tudunk tovább lépni az ő bizonytalanságából. Tehát, hogy mi a jobb történet a beteg számára, az egy elég komplex dolog, de az biztos, hogyha bejön tehát, hogy ne ártsunk, mondjuk így, ne ártsunk, hanem segítsük a beteget. Amit még mondjuk ebből így üzenetként el tudok mondani, így nagyon röviden, hogy mindig két történet van a szobában, a beteg története, betegsége története, és az orvos története, ami az evidence-based medicine, ami az ő szakmája. És nem jó, hogyha ez a két történet versenyzik, nagyon gyakran versenyzik, a beteg mondja a saját részét, az orvos, de hogy én ezt tanultam, és magának így kell, hanem az nagyon fontos a gyógyításban, hogy valahogy a két történetből egy közös történetet tudjunk alkotni.